Bátorító üzenetek minden napra. maiige.hu. Ha úgy érzed ma, hogy a tartós rossz kedv és az aggodalom lehúznak, ne tűr tovább. Ismerd meg a Rombolj, hogy épülhess, törj ki negatív érzelmeid fogságából című új, ingyenes kiadványunkat, és törj ki a negatív érzelmeid fogságából. Rendeld meg saját ingyenes példányodat a leírásban található linken. Most pedig következzen a mai nap üzenete. Jóság. Második rész. Jól van, jó és hű szolgám. Máté evangéliuma 25. fejezet 21. vers. Amikor Krisztus ítélőszíke előtt állsz majd, lehetőséged lesz még egyszer hallani a jó szót. Jól van, jó és hű szolgám. Máté evangéliuma 25. fejezet 21. vers. Krisztus akkor nem a jól kigondolt vagy a jó szándékú, hanem a jól végzett munkát fogja dicsérni. Azért jutalmaz meg, amit megtettél. Azon a napon Isten a tetteidet veszi számításba, nem a véleményedet vagy a szándékodat. A jóság legyen az utolsó gondolatod, mielőtt elalszol, és az első, amikor felébredsz. A Biblia azt mondja, már egy gyermek tetteiből is fel lehet ismerni, hogy tiszta és helyes-e, amit tesz. Példabeszédek könyve 20. fejezet 11. vers. Te tudod igazából, milyen vagy belülről, de mások csak kívülről látnak. Egy keresztjén vezető írja. Beszélni könnyű. Állíthatod bármennyire, hogy jó ember vagy, ám az egyetlen mérőpálca, amivel a nyilvánosság lemérhet, a tetteid. Talán azt gondolod, hogy lehet valaki jó attól, hogy nem sok jót tesz. Ne becsüld le azonban egyetlen ember erejét, aki óriási befolyást gyakorolhat egyszerűen azzal, ha jó dolgot, jókor, jó helyen tesz. Teréz anya mindig elzárkózott a Rivalda fény elől. Szolgának tekintette magát, nem pedig sztárnak. A legnagyobb vágya nem az volt, hogy híres legyen, hanem hogy hűségesen végezze feladatát. Ennek eredményeként végül sokak életére volt hatással, annak ellenére, hogy egyetlen gondolata az volt, hogyan segítsen a következő szenvedő embernek. Kedvenc szentírási idézete Krisztus következő szavai voltak. Bizony mondom nektek, valahányszor megtettétek ezeket akár csak egyel is az én legkisebb testvéreim közül, velem tettétek meg. Máté evangéliuma 25. fejezet 40. vers. Tehát igyekezz ma jót tenni. Ha benned is felmerült már, hogyan győzhetsz a romboló érzelmek felett, ne feledd, ingyenes kiadványunkkal te is kitörhetsz a negatív érzelmek fogságából. Rendeld meg a videó leírásában található linken, vagy ír nekünk az infokukac maiige.hu e-mail címre.